A gyulai önkormányzat és a helyi roma nemzetiségi önkormányzat munkatársai mindent megmozgattak annak érdekében, hogy minél előbb helyre tudják hozni a vihar által okozott károkat a településen. Ebben az országos és a Tolna megyei roma nemzetiségi önkormányzattól is jelentős támogatást kaptak. Ebbe kaptunk nagy segítséget, itt, ahogy már említettem, az országos és megyei roma önkormányzatoktól, és ők próbáltak segíteni építőanyagba, meg a házak felújítása, a tetőlécekbe, hát ennek a helyreállításába. Ugye nem új házakat akartunk itt építeni, hanem helyreállítani a nagy károkat, amiket okozott itt a vihar, és ebbe ők nagy segítséget nyújtottak. Hát részbe vett ebbe a helyi lakosság is, akiket érintett ez a katasztrófa, összefogtak a családok nagy része, segítettek egymáson, házról házra mentek végig, és így próbálták helyrehozni, amit ez a nagy vihar okozott. Most az önkormányzat is segített ilyen ebbe-abba létre, mert ami kellett hozzá, cserép, stb. Ilyesmibe, és a helyiek, meg a vidékiek is sokan felajánlottak cserepet, meg adományokat. Az ember az első körben azt hitte, hogy itt nagy, hatalmas, több tízmilliós károkat okozott, meg tényleg úgy nézett ki, mert ahogy itt házak kinéztek, ez katasztrófa volt. És itt a közös összefogás eredményeként én úgy érzem, ha most megnézzük, hogy egész jól helyreállt a dolog. És még folyamatosan érkeznek, még most is a roma önkormányzatok által, az országostól és a megyeitől is a támogatás, és úgyhogy ezt nagyon megköszönjük nekik, és szeretnénk a továbbiakba is számítani rájuk ebbe, és így együtt dolgozni, és így szerintem sokra fogunk menni, vagy többre fogunk menni, mint ahogy most állunk per pillanat. 13 ház, amit ott rendesen tönkretett, és körülbelül olyan 20-21-et, amiben ilyen kisebb károkat okozott, ilyen cserepeket vitt le, párat, meg ilyen, úgyhogy nem nagy dolgokat, azt is sikerült helyreállítani, szintén ezzel a közös összefogás eredményeképpen. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó példája annak, hogy itt a roma és a nem roma lakosság, hogy tud együtt dolgozni, együtt élni, és hogy tud tovább is együtt lenni és együtt fejlődni. A polgármester azt mondja, nagyon nagyba érte a település lakóit, de az összefogás, amit tapasztaltak az elmúlt napokban, nagyon sokat jelentett nekik. Pongó Ignác, az országos roma önkormányzat képviselője és szervezője volt az adománygyűjtésnek. Tolna megye rendőrkapitányság összekötő tisztje, Orsó Zoltán őrnagy úr hívott engem telefonon vasárnap délelőtt egyszer, hogy komoly viharkárok történtek Gyulajon, majd ezt követően hétfőn egyeztettünk időpontot, és egy szűkebb delegációval jöttünk le Gyulajra, és polgármester úrra, meg a helyi kisebbségi önkormányzat vezetőjével, a megyei önkormányzat alelnökével és a megyei roma önkormányzat elnökével átnéztünk itt mindent, megnéztük, hogy mekkora károk keletkeztek, és melyik háznál a legégetőbb a segítség. És innentől kezdve kezdtük el szervezni a dolgokat. Mi is megkerestünk több vállalkozót, akiről tudtuk azt, hogy esetleg tud segíteni építési anyagba, és hál' Istennek, akiket megkerestük, mind támogatta ezt az egész eseményt. Majd ezt követően én Budapestre mentem, és időpontot kértem az Országos Cigány Önkormányzat elnökétől, aki természetesen azt kérte tőlem, hogy minden olyan dolgot jegyezzek le, ami itt Gyulajon történt, és számoljak be neki. Én erről is ezzel kapcsolatban ismertettem az elnök urat, és abban a pillanatban egy gyors segélyt utalt ki 300 ezer forint értékbe Gyulajnak, amiben természetbeni juttatást kellett, hogy vásároljunk, mert az Országos Cigány Önkormányzatnak nincs arra lehetősége, hogy pénzbeli támogatást adjon. Az adományt alapanyagokra költötték, és megvásároltak mindent, amire a helyreállításhoz szükség volt. Ezt követően a helyi kisebbségi önkormányzat elnöke is fölvette a régi kapcsolatait más olyan szervekkel, akikkel már régóta jó a kapcsolat nekünk, és Hollandiában történt egy gyűjtés, ahol 350 ezer forint értékben gyűjtöttek össze ott magánemberek, és azt küldték meg a helyi kisebbségi önkormányzat számlájára, és most majd meg fogjuk vizsgálni, hogy még hova kellenek olyan anyagok, ami égetően szükséges, és szépen lassan, folyamatosan próbáljuk helyre rakni minden családnál,
az épületeket úgy, hogy innentől kezdve ne csepegjen be víz senkihez. Aztán majd, ahogy ő nekik is tellik a pénzükből, próbáljuk őket arra ösztönözni, hogy innentől kezdve, mivel megjelent ez a jelenség itt, hogy mindenki próbálja megfizetni biztosítást, mert egy ilyen káreseménynél senki nem tudja abból a fizetésből rendezni ezeket a dolgokat, hogyha az önkormányzat, ha a rendőrség, ha a civil szervezetek, kisebbségi önkormányzatok nem jönnek és nem segítenek. És ami még nagy dolog, hogy itt a környékbeli településekre rengeteg ember érkezett, és rengeteg ember próbált segíteni, és ugye a polgármester úr még abba is felajánlást tett nekünk, hogy amíg van arra igény, hogy segítsenek a közmunkások, addig segítenek természetesen, és minden nap mennek és próbálják megoldani ott a helyzetet, ahol még mindig van. A folyamatosan érkező segítségnek köszönhetően a lakók hamarosan elfelejthetik 2020. október első hétvégéjét.